Sziasztok! Nem csak Vadizi Horgászat csatornát látjátok a helyszínen újra a Dunai Városi Öböl. Most ahol eddig ültem, nem volt helyem, mert végigülik. Igazából már egy késő jöttem, volt egy 9:30, tehát annak is örülök, hogy itt találtam egy kicsit arrébb helyet. Sajnos a szél fújik, ebből kifolyólag a hangminőség az nem lesz tökéletes. Jó, a felszerelésem az egyik egy Delfin Magma M3 Method Fader 360-as hozban, közepes erősségű medium spiccel. A másik botom egy kicsit rendhagyó, mert ez egy kétrészes 390-es Corum Barbell. Ez az újfajta Corum Barbell, és abból is a 2,5 librás. Jó, ezen egy, jól nem hiszem, hogy 30-as zsinór van, a másikon is kb. Egy 28-30-as, tehát nem finomkodok zsinórba. Jó, a Delfinen metódozok, a Corumon pedig ilyen mindenféle szerelékekkel kísérletezgetek. Az jellemzően ilyen benhagyós lesz. Jó, az etetőanyagom, ez egy ilyen piros színű, nagyon darabos, tehát van benne akvagranat, például kukorica, öreg kukorica, friss kukorica. És maga az etetőanyag az ilyen tavaly októberben lefagyasztott márnázásból maradt ilyen édeskés, sajtos jellegű. Jó, a csali az mindenfélevel kísérletezek, lesz rövid előke, hosszú előke, lesz kis horog, nagy horog, majd attól függ, hogy mi áll be az etetésre. Jó, a Dunavizálását nem néztem, ugye ellenőrzöm, és akkor azt is meg fogom mondani. Valószínűleg ilyen 250-es lehet Pestinél, nagy változás, hogy voltam, nem volt. A vízhőfok szerintem olyan 9-10 fokos lehet. Jó, tartsatok velem, nézzük meg, mit ad a Duna. Ja, a szerelékem az így néz ki. Metód kosár, 30 g-os megütköztetve. És akkor itt egy kis horgom van, egy kis kütyű meg csonti. Kapás. Hozzák megint egy keszeg. Igen, valószínűleg egy keszeg. Vagy egy kis pocska. Egy szép keszeg. Karika keszeg. Szép nagy karika keszeg. Nem pici. Na. Következő velünk ez a szép karika. Ahhoz képest, hogy ma úgy hoztam felszerelést, hogy nem keszegek lesznek, azóta csak keszeg van. De mondjuk ilyenekkel el leszek, horgászgatok. Gond nélkül, gyönyörű karika. Jó kis húsos íz van minden rajta, ami kell sütni való, de én nem sütöm meg. Visszaeresztem. Kapás. Egész jó. A keszeg. Szépen cimbálta a spiccet. Nem lesz valami hatalmas. Igen, egy szép dévérkeszeg. Tök jó, hogy ma pontyozni szerettem volna, és ma jön a sok keszeg. De hát ez van. Ember tervez. Mindenki más meg végez. Na, meg is van a kis keszeg. Hát azért ezek nagyon szép dévérek, szép karikák. Bodorkákat hiányolom, de
remélem majd azok is megjönnek. Akár testesebb példány is. Egyik kedvenc halom a bodorka a Márna után. Na, ess! Csipázzák nagyon ezt a mézes, fűszeres kis kütyüt. Na, itt egy kis történés, kapás. Valószínűleg egy keszeg. Igen, egy kis nagyobb keszeg. Érdekes ez a Delphi Magma M3 Method Fader, ez nagyon érdekes egy bot. Mert láthatóan nagyon erős, viszont tök rugalmas. Érezni rajta egy kisebb keszeget is. Valószínűleg tényleg ez egy icipici röptetős méret lesz. Ja. Tök szépen kimozogja. Gondolom, egy pocska alatt azért szépen fog teljesíteni. Na, következő. Hát elég sok az üres járat. Igazat megvalva. Most már 2 órája etetek, ez az első halszerűség. Jó, mutatom, ez egy ekkora kis cuki keszeg. Vissza is eresztem. Na, csak megjönnek a pontyok. Vagy valami nagyobb keszegfélék. A kapás. Nem is rossz, ahol. Valószínűleg keszeg. Kicsit szebben védekezik. Egy jobb bacskadévér. Ez meg egész kultúrát véret. Próbálom áthúzni itt a bügén. Na, ez egy szép dévérkeszeg. Íme. Egy szép dévér ez már. Hát ez 25 centis már. Megmutatom egy kultúráltal is. Na, egy egész szép dévérkeszeg. Ott a kapás. Nagyon jó kapású. Ez pocska lesz. Igen, ez már jóval nagyobb, viszont megint icipici horog van fönn. Állítottam egy kicsit a féken. Talán túl sokat is. Igen, szerintem pont lesz. Azt még nem tudom megítélni, hogy mekkora. Szépen kidolgozza a fejrázásokat. Megpróbálom ott benn fárasztani. Igen, ponty. Kérdés, hogy kibírja ez a kis horog ezt a nagy kapálózást. Hát nem olyan icipici ponty ez. De szép, nyurga! Nem ez a telepített ducik, hanem egy ilyen kis szép nyurga, nem tudom, remélem látszik valamennyire a kamerába.
Csak kis testű. Hú, de gyönyörű hal. Azt a 700-et. Nem tudom, hogy ilyet telepíthettek-e. Esetleg ősállomány, de ettől független nagyon szép, és végre nem fúj a szél. Hát, tök jó ez a bot is. Konstatálom. De bíztam benne, hogy előbb-utóbb a etetésre azért odaérkezik valami nagyobb hal. Na, egy szép pocska. De örülök neki. Klipszet se, és a gumit se kérte ki. Nézzétek, egész szépen dolgozik ez a... Amúgy szerintem nagyon erős bot. De megvan a rugalmassága, kellő rugalmassága. Megpróbálom oda terelni a szák felé. Jó lenne, nem menne el. Viszont ezután egy mérettel nagyobb horgot fog fölrakni mindenképp. Amit még talán egy keszeg is fel tud venni, egy valami nagyobb bacska. De pontját biztosan tartja, bár ez a kis finom 16-os kórum horog is nagyon, eddig nagyon jól izélt, muzsikált. Hát, ha jönnek még nagyobb bacskák. Na, most megpróbálom majd megszákolni. Jó, mekkorai volt. Nagyon hadd dolgozzon a bot. Na most ha hagyja magát, akkor... van ám benn küzdés. Egy szép kis hosszúkás pocska, az meg is van. Az első napi pontjunk. Hát méretben már lehet, hogy meg lenne, de az olyan gyönyörű hal. Ezt kár kivégezni. Jelen pillanatban a gumiszákom maga. Ott az icipici horog itt. Megmutatom, milyen picurka. Viszont meglepően szépen akad. Na, megmutatom. Ez a picurka horog volt a tettes, nem tudom, látszik-e. Ez nincsen, szerintem egy fél centinél, alig nagyobb, 7-8 milli. És akkor nézzük. De szép kis hosszúkás, nyúrgatestű. Mutatom is. Ilyen egy gyönyörű pocska. Hát hosszra már megvan az elvihető, de olyan szép, ezt bőn lenne hazavinni. Igazából őrített súlya sincs szerintem. Mutatom erre is, hát ha nem fog telibe fújni a szél. Nagyvárosi kikötő háttérbe. Csoda szép. Nagyon szép halacska. Engedem is vissza. Sajnos ezzel a széllel nem tudok érdemben mit csinálni. De visszahúzott. Következő van. Keszeg. Vagy kis pocska. Mögöttem megy a vonat, éppen viszik fel a bugákat a vasműbe. Szépen elgörbítette az képest, hogy valószínűleg nem lesz nagy hal. Igen, egy keszeg. Na, ma nem akartam, el is ment a francia gyerek. Ha nem akartam keszegezni, ma sikerült fogni. Egy szép dévérkeszeg volt. Talán ma a legnagyobb. Itt a halacska. Egy újabb hal. Nem is kicsi. Most 5 óra van éppen. Hát, hogy ez lesz a kilépő halom.
Nem tűnik hatalmasnak. De nem keszeg, az biztos. Hál' Isten, a szél is elállt. Elég nagy horgot raktam föl, tehát valószínűleg jól akadhatott neki. Na, ez is ez a kisebb méretű pocska lesz szerintem. Jó, megsétáltat. Igen, kölyök pocska. Kis tükrös bőrponty. Pikkélyes. Szép kis hosszúkás pikkélyes. Jó, tetszik ez a bot. Nagy magabiztosságot ad az ereje. Érezhetően nem kicsi. Viszont jó horoggal halkad, akkor szépen kidolgozza a halat, nem akad le róla. Szia! Illedelmesen köszönök minden csónakosnak. Még egyiket se ismerem. De jó fejek, mert mindenki visszaköszön. Még szerintem a Dunán ez így illendő. Szépen bólogat a bot. Alatt a kölökponty. Hát azért nem olyan icipici ez. Nem örül a jelenlétemnek. Jó akartam úszni a szákolást. Megy le szépen a nap, bár elég borongós az idő. Megnézem hát, ha ki tudom ide csalni. Úgy nézem, a horog szépen akadt. Hát azért nem olyan icipici ez. Jó, nem bénázok. Kiszedem szerintem. Szákolni fogom. Csak jó lett volna, nem lesz büdös a szákom. Mindegy. Kiszellőztetem. Gyönyörűen megszáradt. Elmúlt egy-két órában, miután nem történt semmi. Hogy kifáradtál. Nem olyan icipici ez, ja. 1,5-2 kilós kis szépség. Egyáltalán lemérem hány centi. Sőt, határozottan ez a legnagyobb a mai nap. Na, teszem a botot és megmutatom.
Na. Ja, a sülydelinkes. Rámérek. Faraktól Óra hegyéig 35 centis. Na, ez van szép. Határozottan szép. Kicsit elgondolkoztam, hogy elvigyem, de nem tudom, ezt sem érzem még olyan marha nagynak. Függetlenül attól, hogy abszolút nem pici. Nagyon szép. Kis húsa van. Szép, szép, egészséges. Bár telepített, de szép hal. Jó, visszaeresztem. Nincs kedvem pucolgatni. Kösz. És fröcsölt. Na, ez szuper volt. Hát nem volt ez olyan icipici. Ez volt a mai nap a legnagyobb hal. Ja, hát az esti órában jönnek meg a szebbek. Jó lenne elfüstölni a kórum is. Na, szuper. Jó hely ez az öböl. Na, itt az utolsó utáni hal. Ez is ponty. Épp raktam el a kórumot. Nem is tűnik olyan rossznak. Na hát így biztos, hogy nem fog megszáradni a kiemelő szájkom. De nem érdekel. 17 óra 30 van. Kíváncsiak, hogy ez mi lesz. Épp szedtem szét már a kórumot. Addig behagytam még ezt. Úgy tűnik, arra járnak most éppen a halak. Szépen dolgozik ez a... Tetszik, kedvelem ezt a Delfin metód, M3 metód botot is. Nem úgy meglepően gusztusos ezzel a mély bordó színezetével. Hát körülbelül az a méret lesz szerintem, ami eddig. Mert az előzőn is azt hittem, hogy kisebb lesz. És egész jó mérete volt. Ja, láttam a szilüettjét. Hát nem hatalmas, de küzd rendesen. Nálam nem az életéért küzd, mert őt se fogom elvinni. Igen, az esti órák nagyon jól mennek. Napnyugta környékén. Szépen utána nyúl, belebólint. Tök jó kis bot. Ez kis aprócska. Azok általában vehemensebbek, mint a nagyobbak. Kifárasztom, és akkor ezt meg tudom fogni kézzel is. Mondjuk még van dolgom itt délután. Tehát fáradhatna az arany. Cukorborsó kis pici ponty. De nem panaszkodok. Ennél nagyobb bajom sose legyen. Na, megpróbálom ide becsalni. Hát ez se olyan icipici. De ez már nem, ez még nem méretes. Na, ki is jött a horog. Gyorsan megmutatom, azt megy vissza.
Na itt egy, hát ez sem olyan icipici. Egy a lenyugvó nap mögötte ottan. Na, szép kis kölyökponty. Szerintem pont 30 centis talán. Nem látszik szépen. Na, spicsába vissza. Na, 4 ponty. Az elköszönés után jött. Ez majd a számadásból darabilag hiányozni fog, de rajt lesz a videón. Szuper jó kis hely ez az öböl. Szimpátikus nagyon. Nem bírom elégszer mondani. Az elköszönés elébe fogok vágni majd egy, ha jól emlékszem, csütörtök délutáni pecának egy pontját, amit elvittem és kifiléztem. Nagyon szép húsa volt így is, hogy valószínűleg telepített hal volt. Pár napja lehetett csak a Dunába. Jó, róla is készült egy ilyen ad hoc videó. Majd azt a halat is megmutatom nektek, így valószínűleg 4 pont minimum lesz a videóba. Jó, tessék, nézzétek! Potyka! Hello, sziasztok! Igen, igen. Majd lehet, igen. Köszönöm. Nem. Szerintem pici potyka. Nem pici potyka, ponty. Ja, nem is olyan icipici. Yeah. Hát le, valószínűleg igen. Csak icipici a horgom, nem tudom erőltetni. Jó, mindjárt. Még hadd menjen. Igen. Hú, ez az első ma. Meg az utolsó, és épp pakolni akartam. Igen, hát nem tudom, ja, ott picike szerintem, de én azért előrébb dobok, nem dobok be a bügébe. Susnyástól azért tartok. Hát fáradjon a kistek. Ja, ekkor icipici 16-os horog van. Ja. Vékony vagy vastag is? Vékony húsú, maga az előke az mondjuk fonott, az bírni fogja, csak ki ne pattanjon. Nem mernék akkora horgot fölrakni, max. 8-as a legnagyobb, vagy a legkisebb. Ja, van benne igazság, csak úgy voltam vele, hogy kipróbálom, mit tud ez a pálca, de úgy nézem, hogy azért kidolgozza. Ez busár? Nem, ez ilyen sima folyóvízi pontyos bot, tehát nem egy lightos. De most megemelem azt utána. Jó. Még korai. Jó, alakul. Fasza. Még jó, hogy előre elpakoltam egy kicsit. Ezt nem tudom megpucoljam, hogy csinálják vele. Lehet még az mint 2-3. Most mehet alá. Szuper, köszönöm. Tehát nem ment volna. Fú, nagyon pici az orr. Ja. Kísérleteztem, hogy mit bír, de úgy nézem, hogy ezt is bírni fogja.
Hát figyelj, a pontyozol igazad van, a 8-as az ide néz. Ekkora kis fos, de egész jól ült. Jó, hogy itt voltál, mert amúgy húzósabb lett volna. Szép. Ja, szép, szép. Ja, ez van egy 3-as is. Annyira? Na, jó van, köszönöm szépen. Köszi, szia. Rajt lesztek a videón, nem zavar? Jó, oké, köszi. Ez a nem csak vadvízi horgászat. Oda fel is lehet iratkozni, ha gondoljátok. Azt a kurva. Nem csak vadvízi horgászat. Ó, de kis pici horog volt, bassz. Oké, szuper, köszönöm. Meg a segítséget is kösz. Lassan vége a mai pecának. A felhők mögül kibúvó nap már szépen lebukóban van. Hoppapa. Elköszönő hal, meg lehet. Lassan befejezem, lehet, hogyha még jön egy hal, azt majd elköszönés elé betapszem. Összegezve mai napot, hát nem volt rossz nap. Eleinte egy kicsit eleve késve jöttem, tehát ilyen 9 óra fele. Volt egyéb dolgom délelőtt. A helyet sem a legtökéletesebb, ahol ültem, elég sok fa van itt fölöttem, mögöttem, elég nehéz volt dobálgatni. De összességében elégedett vagyok. Nagyon jót pecáztam, fogtam 3 szép pontyot. 2 kisebbet, egy kultúrát méretűt, ami 31 centis volt. Nagyon szépen vizsgázott ez a Delfin Magma M3 metódféder is. Szimpatikus nagyon. A kórumot is szerettem volna valamivel kicsit megizzasztani, de ott azért bitang nagy horgokat, meg nagy csalikat használtam, ott szelektíven nagy halra mentem. Ott nem sikerült semmit fogni, majd megmutatja, mit tud a Dunán élőbe, élesbe. Jó, elég aktív volt a hajóforgalom egész nap, elég sokan is voltak. De összességében kellemes volt az idő, kellemes volt a peca. Nem kívánhattam volna mára jobbat ennél. Jó, ha gondoljátok, ha tetszik a videó, lájkoljátok, ha gondoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, nem jár semmilyen kötelezettséggel. A like, ha tetszik, ha a csengőt bekapcsoljátok, akkor kaptok információt a friss tartalmakról, megpróbálok ilyen heti 1-2 videót mindig felrakni. Eleinte kevesebbet, természetesen a szezonban, amikor már délután is lehet horgászni, akkor megpróbálok majd többet. Hát igen, van, aki lassabban megy, van, aki kevésbé lassan. Jó, akkor még egyszer köszönöm a figyelmeteket, tartsatok velem legközelebb is. Horgászatok sokat, sziasztok!